Hát tehát akkor itt vagyunk a Padlival és Kábrándonnal lévő 3-as következő futamán, Imolában. Üt. Közben Gidgad is ott van a háttérben, ilyen megfigyelőként. Azt meg. Ready, Brandon eszi? Már nincs itt! Nem ér rá, Már nincs itt a Gizga. Jó, ready. de attól még befuthat, meg képes rá. Az lehet. Amúgy Verstappen elmúlt nem tudom hány évben az egyetlen pilóta, akire azt mondták, hogy fiatal tehetség és bajnok lesz belőle, és ő az egyetlen, akiből bajnok lett eddig. Jó, az ezt tett hozzá, hogy Mercedes. kellett hozzá egy Vettel meg egy Hamilton korszak. Ja. És akkor ugye szokásosan ez a egyszer minden sorozat megszakad, és Verstappen volt az, aki megszakította. Ugyanaz, mint Schumachernél, ott Fernando volt az, aki megszakította. Hát vagy a Ferrari inkább. Jó, az tény, hogy 2005-ben a Ferrari nem volt a helyzet magaslatán, de ez most ugyanolyan, mint hogyha 21-ben Verstappen még mondjuk tegyük fel kikapott volna, és utána 22-ben meg elmegy zsákutcába a Merci, azt ugyanúgy gatja. Tehát most érted. A Red Bull amúgy rohadtul betalált az idei, meg a tavalyi izékkel. Ja. Pont most hallgattam erről podcastet, hogy van-e más koncepció, ami működhet, hát jelen pillanatban semmiképpen. Tehát az, hogy Ja, ez is a Grand Effect, ez a CFD-be biztos, amúgy meg nem. hát igen, tehát a Mercedes, ha már úgyis Merciből akkor pont ide illik a témához, tehát a Mercedes az megmondta, hogy nekik óriási problémájuk volt az, hogy hiába Nem találtak volt az autónak oldala. Nem, tehát hogy ők hiába találták ki a szimulátorban, hogy ez meg ez nekik milyen fasza lesz, és mutatta a CFD azt, hogy amúgy eskü ez működik, és jobb az autó, mint valaha. Kimentek a pályára, és nemhogy nem ez történt, rosszabb lett. Hát. Tehát nekik tavaly Barcelonáig nem azzal kellett foglalkozniuk, hogy hol lehet fejleszteni az autót, hanem ez a hol lehet egyáltalán működésre bírni. Mert ugye annyira A pattogott. szezon vége fele amúgy már erősek voltak. A szezon vége felé már sikerült megoldani a pattogást, és ennek következtében tudtak teljesítményt is letenni az asztalra, mert amikor az a megoldás, hogy kiemeled az autót kétszer olyan magasra, mint a Red Bull, akkor gondolhatod, hogy mennyi leszorító erőt termel az autó alatt. Ahol egyébként kéne. Tehát most érted. Ferrari is ezért szívta meg a technikai direktívával, mert ők olyan szépen le tudták ültetni az autót. Azt amikor azt mondták, hogy nem most szépen felemeled, akkor Ferrari megint nézett, hogy ajjaj. Ahol eddig jók voltunk, az akkor gatya. Ahol pedig nem voltunk jók, az meg megmaradt. Egyenesbeli tempó hátrány. Amúgy szerintem nyilván tempóból nem. Bárint hát köridőből. De amúgy szerintem az RB19 az amúgy a legjobb Forma 1-es autó, amit így valaha csináltak. Hát dominancia Mert- szempontjából a legnagyobbak között van az egyértelmű. Hát igen. Mert most jó, lehetne mondani W11, de 2004-es Ferrari. ja, de mindegyik más éra, és amúgy meg mindegyik rohadtul betalálta akkori Igen. Ha vagy Brown GP. Jó, hát jó mondjuk az csak egy darabig volt. Jó mondjuk ha fejlesztették volna, akkor biztos jó lett Hát volna. ja, végig. ha nem fejlesztik, akkor egyik autó se jó. A Red Bull se lenne már első, ha nem fejlesztenék évközben. Ha úgy még így is körülbelül a harmadik erő lenne az. Hát jó, de a Brown se volt 8. erő. Hát persze. Csak a Brown ugye az, hogy visszaesett, de még be tudta osztani az eddig Előny. megszerzett előnyét. De amúgy ők is a szezont úgy kezdték, hogy 6-ból 5 győzelem, és csak Kínában a szakadó esőben nem nyert Button, tehát... És akkor még a Barrichello-ra nem Ja. beszéltünk, aki fél szezonig kb. Sehol nem volt. Hát Jó, csak az. szerzett egy-két győzelmet. Igazából Barrichello-val indult el ez a number 2, ez a súlyos number 2 dolog. Hát ja. Let Michael pass for the championship, azt vezetett Ah. 60 ponttal. Úgyhogy Ennyi. akkor még csak 10 pontot ért a győzelem, tehát amúgy esélytelen volt itt bárki a VB címre, de azért Let Michael pass. Azt amikor Schumacher visszaadta USA-ba, akkor meg hát próbáltunk egy döntetlenre kihozni, de nem sikerült. Ja, de amúgy full leszarták. Nem sikerült, jó van. Hát Schumacher abban a szempontból örült, hogy ő kapott ki, tudod. Ja. Ez úgymond én kicsit ilyen visszaadom, tudod. Mit tetsző? Ja. Hát Ausztriát. Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Milyen kört mentetek, fiúk? Én 15-öt, de volt benne kurva nagy hiba. Ezt gondoltam. Brando. Random falba. Éj! Hallod, pont arra néztem és oda beleállt a falba. Forgott befele. Ja. Nekem is pont 5-öm van. Ja, Understood. Copy that. jók vagytok. Okay, the car behind has front wing damage. Front wing damage. This is our opportunity. Bár nekem van kifogásom. Nekem is van, bazd meg. Most mondtam. Piratellát azt nem akarod tudni, hogy vettem be. Szarul, de büszkén. Hát büszkén nem, és szarul. Két kamposz, hogy egymás tetejére rakták magukat. Ja, szépek voltak. De hát ez az F2-t a hétvégén, ez mi volt? Hallod, ami ott történt, figyelj, Confirmed. We'll abból see meg you lehet, hogy in egy káosz futam, hogy Novalak nyert. Novallák, akinek 2 pontja volt az egész szezonban addig, és utolsó előtti volt a bajnokságban, megnyeri a futamot leggyorsabb körrel, ledominálta a futamot. Hát menj már! Látod? Generational talent. Meg ez, hogy a top 6-ból csak Martin szerzett pontot, ő is 2-t. Tehát Amúgy többi én utálom kiesett. azt az embert. Fúj, utálom. Mert? Nem jön be. Nekem Meg hát Nissan most, nem na, jön be. hogyha normálisabb lett volna ott minden, akkor nem ő lenne a Forma 3-as bajnok. Nyilván itt lenne Forma 2, mert Jó, nem Forma 3-as a bajnok. Forma 3-as tavalyi szezonzárót azt inkább hagyjuk, amikor kitolta Berment Meloni, azt még majdnem Berment büntették meg pályalevágásért. Amúgy ha az nincsen, akkor Berman nyeri a futamot és ő a bajnok, de az részletkérdés. Tényleg Berman most hol van az F2 bajnokságban? 7. De úgy szoros, vagy így Hát, van egy kurser és a többiek? Pursertől 10 pontra van Veszti, 30-ra Iwasa, meg 35-re talán Duhan, 40-re van Martin, és 60-ra van Berman. Pontosan Akkor már nem, olyan erő. Jó, nem jó, Berman, nyilván hanem jó, Meloni. de nem olyan. De ja, mert Meloni szerzett ugye pontokat, Berman meg nem, de ők így egy-két pont diffi vannak, mert szerintem 100 valahány pontjuk van. De egyébként Maloney az tökre faszántos, szerintem. Vannak jó Én eredményei. most nem akarok beleszólni. Egyáltalán nem akarok beleszólni. De az első futam full is volt. Jó van. Az első futam full qual is volt. Igen. Ok. Le van szarva. Biztos vagy te ebben? Biztos vagyok benne, egy Baku volt. Biztos az volt, hogy én full leszarom, kit érdekel. Most ha ezért Pista beizél egy restartot, letépem a... Nem Helyét. restartolok. Jaj, meg ugye volt ez a Forma 2-es Ground Effect kibeszélő, azt Még nem Liam néztem meg, Lawson de soha igen. nem fog Forma 1-es autóba ülni. Ja, hát csak a szokásos. George Russell soha nem fog Mercit vezetni. Alonso az aláírta a karrierjének a végét. Alonso nem fog menni az Aston Martinhoz, mert nem olyan hülye. 2 napra rá. Ennyi. Hallod, Brunnen, te hülye vagy? Short quali volt. Drogozol. Nem. Short quali volt, bro! Brandon szerintem valamit nagyon szívott és kérek belőle. Direkt megnéztem, short quali volt Bakuban. Nem lehet. Nem fogadja el az igazságot, látod? This is the truth. Ez van. A rossz kópot néz. Tényleg? Na várjál, hol van? Emberünknek nagyon beütött itt a drog. Brandonnak nagyon. Valami nagyon nem oké, szerintem beütött az Andvorti utóhatás.
Ja, hogy nem akarják elvenni a büntetése, mert az nagyon beütött. Tényleg, amúgy Pista, nem tudom, hogy vagy vele, de ugye én ezt már tegnap sírtam, szerintem Zandvoort volt az idei legjobb futam. Az biztos. És amúgy Főleg pont ezzel a sok ezzel a esővel. pályán ezzel a pályán számítottam egy kurva unalmas futamra. Tessék Brandon, nézd meg. Na, megjött. Már hiányoltam a fiút. Amúgy ott, amikor Alonso a restartnál, ott azért egy körig tartotta magát, ott azért néztem, hogy ebből baj lesz Az majd. öreg Ferdinand már ki is találta, hogy fogja elkapni Maxot, csak aztán Max azt mondta, hogy nem. Ja. De hallod, utána meg Fernando azt nyilatkozta, hogy az egyes kanyarban a restartnál gondolkoztam egy előzésen, de szeretném elhagyni a pályát élve. Vajon miért? Tegyük fel, elcseszi és kirakja Maxot, szerintem föl is kötötték volna. Hát figyelj, ugyanaz. Mágiára vetik, Hát hallod? az olyan lett volna, mint Glock 2008 Brazil. Ja. Szerencsétlen csávó. Hát megkísér. Nem tett róla, de mégis mindenki a pokolra kívánja az egész országba. Amúgy a Toyotát kéne a pokolra. Hallod? Ó, Hallod, Brazílba kitiltják a Toyotát. Állj meg! Jó. Brazílba betiltják a Toyotát. Nem jó! Az baj. Félig jó. Az baj, Mó. Meghoztam egy szánytöréssel, ez Mercedes. Nem törik ki a futóműve. Hamilton, figyelj, én vagyok Hamilton autójában, az enyém még törni se tört volna. Én meg Russell vagyok. Látod, Kanada- mekkora terrorizmust végzett a Alfi megint? Nem. Emberünk kidályvon egy Red Bullt az egyes kanyarban az Androidban, és azzal meg kivitt egy Alfa Taurit kicsába. Ő most a háznak a versenyzője lesz e-sportban, vagy csak tartalék? Aztán már tavaly is ez volt. Csávónak nincs racecraftja, semmi. Semmi, nulla az ember. Istenem, oké, hogy gyors, de olyan hülye, mint a seg. Hát de tényleg. Hát Berezlai okosabb, pedig azért Berezlai sem egy... Berezna is csak akkor mutatja meg a racecraft tudását, amikor 2 másodperccel lassabbak között versenyez. Hogy külső évről körbe autózza, mert akkora Isten császár. Aztán tenne meg szezon végén, amikor a csapattársa megnyeri a bajnokságot, ő meg 5. a bajnokságban. Én vagyok a leggyorsabb a világon. Én vagyok a világ leggyorsabbja, és akkor előadja, hogy practice-en vertem Járnót, meg 3 TT-vel gyorsabb vagyok nála, még a világrekord is az enyém. Úristen, de a TT pont leszarja mindenki. Hát fú, hallod most is, amikor néztem, hogy Belgiumban a világrekord kísérlet 5 óra, Ja. Ott kapott 95 eurót egy körre. az nem rossz. De most érted, ez a... Elmondhatja Hallod, maga... szó szerint rage-et a TT körökön. 5 órás tryhard után elmondhatja, hogy gyerekek, én vagyok Belgiumban a világ leggyorsabb versenyzője, csak az a probléma, hogy ha elmennek Belgiumba egy e-sportra, vagy csak egy PSG-re, ami nem is e-sport még, csak ugye alatta Liga. egy ilyen féllel. Az más kérdés, hogy a mezőny az kb. Ugyanaz. De hogy érted, ott kisebb úgymond a nyomás, ettől függetlenül ugyanúgy nem fog nyerni, sőt, még top 5 is necces, tehát... Na. Ember, ez is fostalicska. Meg amikor megcsinálja a videót, hogy amúgy az F1.21 egy szimulátor, és olyan közel van a valósághoz, ezért most megmutatom nektek, szó szerint ezt így szó szerint belerakta, hát lassabb köröket kellett mennem, de látjátok, lehet olyan köröket menni, mint amit a valóságban mentek. Júj, hát amikor azt És így ezért elmondta, realisztikus a játék. amikor Bazd elmondja, meg, tehát érted, amikor Kvalin kiszúrják a szemét a guminak, autónak, mindennek, ő meg, hát 2 másodperccel lassabb kört kellett mennem, hogy amúgy egy tempóm legyen. és akkor így, amúgy ez a játék realisztikus. Hát hogy ne? Realisztikus, csak a pálya nem. Hát, Meg az autófizika sem, ja? hát, vagy ugye a fizika, ami nem is létezik. Mechanical grip, ami úgy nem létezett 22 végéig. Ja. Imola az viszont normális. Hát azt megnézném, hogy 7-esben mikor szállsz el, csak úgy, hogy hozzáérsz a gázhoz. Persze, meg amikor esőbe fingasz egyet és vége.
Jú, de amúgy, hogy itt a Zandvoortban az első kör, ez a 5 perc múlva jön az eső, harmadik kanyarban már leesett. De hallod, amikor én megláttam az utolsó szektorba, tehát a sikánnál, hogy már ömlik, én mondtam, gyerekek, én aki mondtam, nem hogy jön be, az Verstappen miért hülye. nem hozták ki. És nem hozták ki De Verstappen. én azt nem úgy értettem, mutattam. hogy Norris, meg Alonso, meg ezek mit csináltak. Mert Hát oké, meg Russell. jó, a Merci az hagyjuk, mert a Merci az nem akart jönni, tehát ők túl akarták élni az esőt. De az más kérdés, hogy nem tették meg, mert Úgy életképtelen. mondom, De Norrisnak azt mondták, hogy a soft gyorsabb, mint az Inter. volt egy pillanat, amikor igen, első körnek hívják. Ott még gyorsabb Első volt, körben 2 kanyar. első szektor talán. De amúgy az a vicc, hogy nekem már ott feltűnt, hogy ebből lesz valami, amikor mutatták Norrisnak a sisak kameráját, Hallod? és ott voltak rajta az esőcseppek. Amúgy rájöttünk, hogy a Codemaster ezt jól csinálja, mert a hiperesőzés létezik. Amúgy tényleg? Tényleg létezik, hogy a pálya egy kör alatt vége. Lásd, 2008 Belgium, most is. Codemasters Brunder volt, ha retired, elmondott jó van. magáról. Eldobtad? Mi nekünk Nem. realisztikus a játékunk. Várjál már, te... Jó, mindegy. Az Baszki. igen! Legrosszabbkor jövök. Köszönjük szépen Codemasters. Hallod? A legrosszabbkor jövök. Ja, hát ő igen. Az a Williams föl fog tartani egy kicsit, lehetséges. De hogy fog, van még 2 kör gyűjtőanyagom, megyek még egy kört. Akkor mennyi? Hallod? A McLaren-t rám engedték, és nem szellemként besorolt mögém, hanem mellettem volt, így a gyorsáv mellett. Utána pedig elteleportált mögém. Ja. De tényleg Na jó, most így menjetek. visszatérve arra az Zandvoorti esőzésre. Én úgy kiakadtam, amikor Verstappen nem hozták be. Hát hallod? Amikor láttam, hogy 14 másodperces hátránya van, hát ott hagyjuk. Aztán utána meg 2 kör alatt már ott volt 7 másodpercre. Tehát még egy kör, ezt már ott volt a Hát amikor seggére. 4 másodperccel volt gyorsabb, mint Perez, nem mondom, ilyen nincs. 4.2. Akkor mondják, hogy... Menjetek már. És akkor érted, ez amikor mondják, hogy igen, Verstappen egyébként gyors a mezőnyben, nem kicsit, de hogy Perez is életképtelenül lassú. Tehát így, Miért nem mennek? mert próbálnak maguknak helyet hagyni ezek a nyomik. De hallod, bonzázunk. Menjetek már, hát. Verstappen 5 rajthely. Ha, gatya. Haló, nem mennek ezek a majmok. Tényleg? Na, Szerinted most miért elég. gurulok 100-zal? Bonzáznak ezek is, hallod? Hallod, utol fog minket érni a Williams. Jó van. Így folytatjuk. Mert ezek a jó madarak nem közlekednek elég nagy tempóval. Amúgy nem fog utolérni. Hát ja, mert most már azért úgy nagyjából betagozódtak, de azért figyeld az Alfa Taurit még helyezkedik Rivazzánál. Persze. Azt csodálkoznak, hogy nem tudnak végén kört futni, csak generálva. I love this game. Hát de figyelj, a kedvencem az az, amikor a box kiáraton már gyökkettővel gurulnak, mert miért? Mert te meg nem tudsz mellette elmenni, mert ugye egy autónyi széles az a box kiárat. Másik dolog meg, ahogy menjél. Perez kapta a fastest vagy mi, speeding in the pit lane. Hát Hát az rohadt nagy. életképtelen szokásosan. Meg ez a Zsú egy kicsit megpöckölte a falat, az bazd meg, mint egy rakéta belerepült. Csak kicsit hozzáért a falhoz, mert a Tekro fogta meg. Olyat kapott az a fal, hallod? Még a falnak is fáj. Az meg. Érti?
Életem legrosszabb köre, az meg. Életem legrosszabb kör az 14-6. De Geci, hallod? Kecse. Ebbe elkúrtam 2-15. Nekem is egy 2-3-ot A végén hoztam vissza egyet. És jön a kérdés, hogy én minek mentem kört. Hogy Maxi második 5 rajta. legyek. Hát annélkül is meg lesz, mert Brunnen nem jött. Ja, tényleg. Akkor én minek mentem? Ja, mondjuk kicsivel szerintem gyorsabb lett volna az enyém. Hallod? Baszki, Az előző Adva- gyors köröd 858 volt. ennyi. Én meg 859. Egy eszred, de még így is megvertél volna, nem mész. Hát ez kész. Nem baj, így legalább elmondhatom, hogy nem egy ezreddel kaptam ki. 858, én meg 859. Hú, van az. Olyan, de a Codemasters az így... Akik tudják az időjárást, tudják, hogy létezik olyan hipereső. Ja, csak a hiperszáradást még nem ismerik. A valóságba. Ja. Figyelj, már jön az update, jön a patch. Ja. Mamma mia. Brandon porszívózik. Na. Fölcsapta a hárdot. Visszalagkoltam. Láttam. Na, hello. Hát ezt ki engedte meg neked? Brandon! Brandon, ez egy szia. Aha, Aha, az gatyusz. nyomott egy olyat, mint én az első sikámba, csak ő el is forgott. Az kellemetlen. Jó napot kívánok. Ezután, vagy menni akarunk még egyet, vagy megyünk sima kópot. Brandontól függ. Tőlem mehetünk bármelyiket. Brandon rázókő dobottál? Micsoda? Rázókő vagy a jölt meg? Ha jött majd. Perez azt mondta, hogy nem. Takarodja a rib. Akkor már Perez mögött voltam. Mellette volt Ott még. volt a masín. Hallod, embernek szó szerint, mint valami robotporszívója a hangja van. Haha. Hogy Verstappen az itt tényleg, ez a... Dobhatsz elé bármit, ő leszarja, ő megy. Tényleg ez a... Adjatok már valamit Verstappennek, hogy ne nyerjen. Jó, kap egy kis esőt. Várjál már. Kicsit. Még Még nagyobb a az előnye. stratégiát is elkúrják neki. De ez a Végén még is nagyobb az elkúrják, előnye, ez hát. ott így van, tehát egy kör alatt. Hát de most tényleg Verstappen egy perc hátrányba került volna, akkor is visszahozta volna erőből. Hát most De gondolj azért, bele, amikor megláttam a 14 szeket, úgy voltam vele, hogy na bazd meg, ebből nem lesz 9. hát én meg azon voltam kiakadva, amikor láttam, hogy elkezdett így jönni, és akkor na jó, hagyjatok békén. Ez a csávó egy perc hátrányba kerülne, akkor is nyerne. Hallod, amikor valakit olvastam mondani Twitteren, hogy olvastam mondani, azt komod. Twitteren írja, hogy azért hozott rajta annyit, mert Perez gumit spórolt. Mi a faszért spórolnál gumit, és mi a faszért lennél egy másodperccel lassabb? Az egyik, az a másik, hogy amikor megkérdezi mérnökét, hogy most Max alánk vágott, ő meg mondja, persze, hogy alánk vágott. Nem lekörözöd mindjárt szerinted? Hát persze, hogy alánk vágott, hallod? Olyan kúpot fölvert neked, hogy szomszéd utcából is látni lehetett. De hallod, egyébként azt hiszem az a 4 másodperc egy gyorsabb kör az úgy volt, hogy közben előzgetett. Ja, lehet, hogy ez pont az a kör volt, amikor elment Zsu mellett. De hallod, emberünk az így előzgetett, így full random. Szó szerint rakéta tempóval azt előzött. Én Alonso-t bírtam, mikor mondja, hogy a dopplerlőzés az amúgy nem volt tervezve, csak így megtalálta a jó ívet. Ja. Ő csak próbált valami alternatívat kipróbálni, és bejött. Tudunk egy kicsit régi Verstappent is. Ez a Yield or Crash.
Gászti az így megkapta, figyelj, fékezel vagy nem? De ha nem, akkor vége. Ha itt maradsz tesó, akkor elmész a szomszédba. Nyilván amúgy agresszív versenyzési stílus, de amúgy én nekem tetszik. Hát nem az volt, hogy falba passzíroztam, mint Köcsökség. Martin Berment, Jami. Na, azért, na. Azt Gásztinak volt annyi esze, hogy kihasználta a pályát. Kihasználta a bukóteret. Ja, Amúgy nyomjad már kicsit, mert Perezt mi nem hagytuk le másodpercre. hát te. Jó, csak... De akarod, jó van. Csak ugyanúgy fog kapni DRS-t, mint tök mindegy, hogy te lehagytad. De jó ez a Merci DRS, hogy kb. Semmit nem ér. Mire Approximately van az időjárás? Aha, Akkor itt szakadni fog az eső, hiába Nem azt mondja, hogy nem. nem fog, ez nem Zandvoort. A Zandvoortban azt mondták, hogy szakadni fog az eső, aztán egy darabig nem. A Nem, úgy 62. körös eső az soha nem jött meg. Mert a 64-be jött meg. Az nem ugye az az esőzóna volt. De amúgy tényleg ezek az egyből leszakad, ugye 2008 Belgium, 2007 Nürburgring. Egyre több az ilyen, hogy rájuk szakad az ég. Ja. Kimi Räikkönen, hogy falba passzírozta az autót. 2008-ban falba. Kontrollálhatatlan lett az autó. Zero! A Bódog vagy? Én boldog vagyok. RS-ed? 87. Nekem a 66. Mondjuk ha eltalálnám az íveket, az lehet segít. Ott van, hallod, de ez racing number a RS-ed. De jó nekem. Ugye? Megmondanám, hogy a te racing number az én RS-em, de nem, mert kicsit jobb vagyok annál. Na, ez csúnya volt. Hát miért? Aha, csúszik. Rázókőnek nevezik. Ha láttam. Első körben én is majdnem így szálltam el. Fordulj! De kikapcsolt a gumit? Jó reggelt. Menni kéne. Hogy az e-sportok hogy nem kaptak epilepszia rohamot attól, hogy szétszemelik a hátranézés gombot? Így. Az meg, mik ezek az évek, te hülye? Elfelejtettél vezetni 4 kör után, vagy mi történt? Rendben veled, Mizu? Próbálkozok följönni, Az de meg- lőzni. Hányadik vagy? 18. Nyomod. Hát jó van, valahol el kell kezdeni. Hát még hátránya is volt az első körben a bolyhoz képest. Oké. Szia Padli! Ja. Csak úgy jövök az Amúgy- RS-be, Jami. Hogyha Verstappen nem kap egy rossz safety időzítést Bakuba, akkor emberek már 11-es win streak-en lenne. Ja, de ott mondjuk a Red Bull volt hülye. Ja. Ott is. De egyébként meg szerintem így jobb, hogy pont Zandvoortba. Hát jó. Már most, hogyha Zandvoort előtt lett volna meg a 10 év, Belgiumban lett volna meg a rekorddöntés, az miért lett volna annyival rosszabb? Ja. Nálunk megvan a 9, Belgában a 10, Zandvoortban meg a 11. Max, mi a rajtszámod? 1. Ja. És akkor 1-1. De én csak úgy Eddig mondom, Zandvoort. azóta nem vesztette egy futamot sem, mióta rámutatott az egyesre. Ajándék. Nem Ahogy az Miami. ének jó a tempója, hall? Ja, amúgy nem rossz. Mert Miami bemutatott rá? Aha. Miami-ban volt az, hogy ugye kiszállt és ő legugoltad az erejéhez. Rámutatott az egyesre. Ja, Max, az nem, azóta meg csak ezen, megint nyertem, jó van, gratulálok, köszi, puszi, hello. Nem megyek, én csak úgy mondom a dobogón, Ott ünnepelt, most is néztem. könnyei nem voltak, de látszódott, hogy már a szemei azok így eléggé be vannak nevesedve. Ja. Szóval körülbelül most az egyszer volt az, hogy ott volt a sírásnak a Az a holland himnusz, az neki úgy adta. Hogy az eskü jó volt. Hát
Kicsit más, mint a szokásos, nem úgy jó Hát volt. de jó volt, hát na. Ez rendes himnusz volt, nem csak az a szokásos. Ha énekelnek is alá, nem csak a lejátszott szar. Ja, ezért írtam, hogy csak nem készültek Hollandiába arra, hogy Verstappen fog nyerni. Use overtake. Ja. Use overtake. Ezt hallod? Amúgy hogy tegnap írtam, hogy amúgy már a Peugeot trófeát is nyert. Mert ugye ott volt az oroszlán, az izén. Ja. Meg ez, hogy mi az harmadik helyezett trófeja, az pont kék, mint hogy csak Gaslynak találták volna ki. Ja. Tudták Azt volna, hogy az hitték, Alpin ez dobogós lesz az. lesz. This is it. Ez lesz az Alpin dobogója ma. Vagy Alpin Ja. trófeája. Jó, mondjuk amúgy komolyan ez a trófea, nem azt mondom, hogy csúnya, de úgy néz ki, mintha nem fejezték volna be. Fura, igen. Hogy így kifogytak az időből. A szokásosnál is egyszerűbb. Ez a rá van baszva, egy oroszlán, meg az első, meg a második, meg a harmadik hely. Kész. És közben ilyen kerámia, tököm tudja. You're increasing the gap on the car behind by 5 tenths a lap. De szabályoz a márga. Tehát. Mi történt, Brandon? Rázókő vagy AI? Rázó. Igazából ebben a játékban szó szerint ez olyan, mint a kaszinó. Nem tudod soha. Amúgy igen. Nem tudhatod. Látod, ezért a Balfi Butcher, mert ott nincsen kaszinó, ott azzal, hogy biztos halál. Ha közelében vagy, akkor készülj a legrosszabbra. A Az falra. meg... Ja. Vagy az Binál. Figyelj, Máté szarpanicska. Ki? Én. Az autóra Azt hittem gondoltam. már nekem pofázol, mondom, nekem itt pofázol? Az haha. Ennyi, így kell a DRS megszerezni. Nyomtam egy löklert. Ja. Így kell a DRS megszerezni, emberek. Ez volt a tuti taktika, ezt csinálod utánam. Ez volt a tax. Azt próbáltam a kófutamon is. Jó, hát azt hagyjuk inkább. Onnantól vezethetetlen volt az autó. Nekem igen. Nekem utána gatya volt az autóm. Rakéta inbound, bazd meg. De én ismerem a féket. Nem úgy, mint Butcher. Dive bomb, mész amerre akarsz. Az mi az a fék? Hallod? Miért fordult? Azt lát. Láttam, hogy az ív az nem olyan volt, ahogy annak lennie kellett volna. Berántottam az autót, és így azt mondta, hogy nekem nincs kedvem. Én még nem akarok fordulni. Ja, hadd pihenjek. De nulla akarok cserélni Verstappen? Ha már Mi ilyen a jó, Verstappen? ha már ilyen jó teljesítmény nyújt. Megint csak 7. vagy 6. F1-23-ai. Amikor mindig a number 2 az erősebb. Ja. Ezért van Lökleri Sainz előtt, Jami. Figyelj, amúgy hivatalosan ő a number 2. Lökler? Aha. Azt hiszem övé a zöld T-kamera. Hát jó, mert hát a Mercedes meg Nem, Hamilton Sainzé, number. bocs, Sainzé, Hát de miért a Mercedes meg Hamiltoné? Nem, mert tiéd. Azt hiszem, vagy nem? Ja, Hamiltoné. Jó, hát mert ugye amikor oda jött a Mercedes, akkor number 2 volt a kontrakt, az kész. Már itt hát Nem, nyilván nem, mert amúgy kettes olyan számú igazi autó, de number van, equal de a státusz. kontrakt az number 2. 2-es számú autóba, de equal státusszal jött. Ja. Most meg 2-es számú autóba number van. Nagyon nem, most amúgy Russell equalon van szerintem. Lehet én ezért nem ezt írtam még alá a tudják, utána- szerződést. Én number one akarok, azt már nem kapsz, akkor nem írok alá. Ennyi. Léci, az legyen, ja. Priorizáljatok, bro. Ja, hát amikor Sainz is megszólalt, hogy te mondja, hogy Leclerchez front wing damage, és akkor ne szabotáljatok, please, kösz. Jó, de hát Sainz az tényleg. Ő neki a mentalitás az megvan bajnok, a címhez a tempó nem. Igen, Leclercnek meg pont fordítva. végül is csak egy Gasly zabálta meg, de semmi probléma. Jó az a Ferrari. Meg Sainz.
Leclerc meg szabotálta megint az autó. Az autó egyre rosszabb és rosszabb lesz. Álljunk ki. A háznak meg egyébként az a problémája, hogy Ferrari-val van Nem kapcsolatuk. tudja mi az, hogy gumikímélés. Hát ne Ferrari. De amúgy ez feltűnő volt a futamon, hogy egyfajta motorok mentek hátra a mezőnyben, a Ferrari motoros autók. Zsú is eltűnt, a házak is eltűntek, Sainz is. Mikor mondják, hogy Magnussen 10, nem tudom, 8. helyre feljött. Boxból 7. 7. volt. Ja, a boxból 7. azt első egy kör múlva meg már nem is volt a top 10-be. Hát meg utána azt hiszem utolsó helyen jött be. Ja. Még Lawson is megverte, hát hagyjuk már. Geci, de amúgy ilyen jó futam olyan rég volt. Ja, amúgy esküvó volt. Én azon csodálkozok, hogy voltak csaták Zandvoortba. Ja, egyébként. Mondjuk sokat rátesz az, hogy ugye a DRS zóna meg van hosszabbítva. Ja. De mondjuk most így eszembe jutott, ha már itt a Mercedes ülünk. Russell mit fogott meg, bazd meg? Ja, rátette a fűre a hülye. A vizes fűre ráadásul. Az ott szerintem ott Russell és Hamilton is összefosta magát rendesen. A Russell biztos Hamilton meg így nézett, hogy tesó, hát te hova mész? Hát... Alattam is megingott a jármű. A járgány. Amúgy Brandon már megint eldobta, mert nem közeledett az aikra. Sőt, lemaradt. Eldobtad a sikán óta megint? Nem. Csak annyiszor húztam meg, hogy esélytelen közeledni. Ajándék az élet, látom. Az autó is szar, Nem akarsz átjönni a Red Bullba? gumik is szarok. Melyik Red Bull pilótát szeretnéd lecserélni? Hát, Csekó. Ó, belagolt a játék. Az igen? Ó, az baj. Vasak. No tyre concerns at the moment, just focus on the driving. Úgy már az első kör óta egymás seggébe vagyunk. Tényleg? Elautókázunk mi itt. Na, eddig volt az, hogy egymás seggébe vagyunk. Mi egyszer megelőztelek. Aztán gyors vissza is engedtelek. Még ha nem is szándékos. DRS-e az én is jöttem volna. Hopp, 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 Aha. hopp, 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 Aha. hopp. Azért nyomtam egy Russell-t. Ja, én is már inkább nem nyomtam a gáz. Annyira, hogy azért na. We're approaching the pit window now, and you're going to be on Jó, hards next time. menjél akkor. Raketta! 334-est úgy leforgott, hogy majd meghalt a motorom. Az meg ez az autó, fordulj már. Hány százalékos a gumi? Az összes. Is. Pici, mi ez az autó? Gumikezelés jeles, ja nem. Mercedes. Hát ennek az Astonnak is az. Hány százalékos a gumi? Már 40. Nekem még 39, de bazd meg. Nekem Én 40, hárdon vagyok. ez az. Nekem Ja, 41-től tényleg? 44-ig vannak. Minden is. Baszki, ezt elkúrtam, most fogsz elmenni. Hát nagyon elmentem. Ha Hát fizetve. igen, ez nem DRS támadás. Nem tudom, észrevetted, de gyorsabb vagy, mint én. A sikánba igen. Akárhol. Az egész körön Hoppá! gyorsabb vagy. Ez ki? Pont mondtad, ezért elnéztem a mapra és megint elkúrtam egy könyvet. Kevin! Aha, majdnem elszálltam kijáraton. Kevin versenyének vége. Ház Ferrari moment. Ház Ferrari. Meg úgy a mezőnyt végre. Megint? Megnyitja. Verstappennek olyan tempó, hogy nem tudta lehagyni az Astont. Mi ez a szar autó? Kóba melyik Ez a- futam jön? Micsoda? Kóba melyik futam jön? Vagy osztrák, vagy brit. Jaj, de szép helyen állsz, Kevin. Ez a tipikus a valóságban VSC per SC. Mert bazdmeg azt valaki terébe veri egy kicsúszással, Várjál az már, ott halál. Kanada jön.
Mi van? Kanada fog jönni ott. Ja tényleg Kanada. Spanyol után Remélem Kanada most is van. olyan szaratai, mint eddig. Ó, közlekedik maga. Bazzeg, bocs, hogy csúszok. Hát ne csússzál. Vegyél óvatosabban a kanyar. Így vesztettem vele, te seg. Mennyit? 5000-et? Örülj neki, hogy nem nyertem vele. Én inkább. ezért már hallod, warningot kaptam Zandvoortba. Úgy, Szopjál le. hogy amúgy buktam vele 2 tizedet. Hol vágtál te pályát, This lap, Zandvoortra, te in this lap, szerencsétlen? push now. Boxbejáraton. Hozzáértem a vonalhoz, a hülye de jön. De akkor menjél is. Jó, tudod, a mély féktáv az azt jelenti, hogy nem fordulok úgy, mint a hamar fékező. Leszek azt mondja, még féktávot, Jami. Alfie Butcher. Akkor kitépem a beleidet. Igaz, hogy csak egy van. Meg kellene itt összeakadnánk és Brandonnal megnyeretnénk valahogy. Ennyi. Tuti Ugye egy Merci pillanatra Cox. már azt hittem, hogy a 8. vagy nem tudom, hanyadik helyen, Az 7. már helyen, Brandon. az Brandon, de amúgy nem. Ám rendben, még csak most 18. Figyelj, Jó. pontszerző még lehet. Á. Aha, aha. Nemzetközi közbiztonsági tényező. Jaj, csúszik. 69-szer jöttem be. Ennyi. Ennyi. Szerinted járna neked a büntetés. Anyádat. Mint Csekónak. Na, ő 60.8-al ment be, Hát jó? ne életképtelen, hát most arra én tehetek? Igen. Még bejönni a boxba se tud. Oda veri az autót és még gyorshajtás is. Ennyi. Látod? Lesüdölték a sülök, meg lett basszva. És kajak Ó. kijöttél oda a lyukba. Ó, te. Ki lett matekózva, tesó? Úgyis fel fognak tartani az előttem lévőt, szóval tök mindegy. Mennyire vagy zsútól? Zsautól? 2.1. Jó, Ne? csak kérdeztem. Na már itt számolgatja a strategy. Hát persze. Azt Sainz- ki, hallod? Én Sainz vagyok. Jó, elkúrtam. 1 másodpercet hoztam rajta, izé, 1 szektor alatt, az ezek feltartanak. Kész, megjöttem rájuk. Baszki! Basszak, altába fogok előzni. Altába megelőzöm PS-t, bazd meg. Jó, nem vesztettem vele olyan sokat, és zsút meg kiáraton kúpolom meg. Jó, megbeszéltük. És még DRS is az a kis Stuckler. Okay, we can take you this lap. Mert amúgy jó csöndes futamot megy. Kicsoda? Brandon. Ja, hát... Próbálna alkotni, csak... Nehéz így. Jö, Picasso. Alkotni kell. Leading our teammate by 24.8 Na, most seconds. mi a terved? Ajjaj, én már félek, mit Elmegyek gondoltál. Softig, Jami. A halál nem tudsz eddig elmenni. Amúgy de. Az a baj, hogy el tudsz. Az, de hallod? Ez a játék olyan kurva szar, hogy hozzáérek a fűhöz, nem fordul el egy kurva anyádat. Hallod? De ránéztem a fűre és azt mondta, hogy hát te most nem fordulsz el. Nekünk ekkora előnyünk volt? Volt ekkora. Alonso seggébe vagyok. Hát visszajössz elébb, az Nem meg. jövök. Okay, let's go now. Come on. That's Perfect all. job from you and the crew there, mate. Alonso a Nice DRS-t work. megköszönöm. Hát az szoros lesz. Nem. Még nem kaptam DRS-t. Ha! Up to speed now. Let's get some
tyres. Most vettem be a legjobban az vérdövet. Egész futamon. Olyan jó ez a hard amúgy érzésre még. Még. Jobb, mint a kopott med. Hát az biztos. Mi az az űrtempó? Milyen űrtempó? Hát már 2 hoztál rajta. Hát az nagyon nagy űrtempót, és el is vesztettem. Majd jön itt az a gyerek. Pontosan. Kaptál egy 10-et? Úristen. 2. Kérdezni még a kereked azért. Emlékszem, nem büdös botok. De nem emlékszem, Hát mi a fasz nyomod az RS? Most Vagy nyomtam. DRS? Most DRS-en nem volt. Ez csak ERS volt. Jézus fasza. Egy másodpercet hozott. Ez a DRS-sel geci. Merci Power, Jami. Geci power. Mondja úgy, hogy ugyanabban az autóba ül. Szerintem a Palin. Nem, a geci power ezt te vagy. Leesett a lökáltója. Okay, so the gap to the car behind is 8.5 seconds. Elhiteltem. Rápartoltam. Az űrtempó. Kis bolygóként jön, bazd meg. Elrontottam az altát. Úristen, csak egy 1000-et nyert vele. Sőt, már egy 10-et. Nyomtam az ERT kijáraton. Lerohadt a kocsi, egy kicsit óvernakóban a szalad. Ezt elmenültem. Mondtam, hogy nem mondjuk. Az, hogy ez is csak a társulgat, hogy nem ülünk a kocsikat vagyok. Ez mi? Jaj, Istenem, most van, de... Miért lesz a pontpontiakon? Miért nem a kamaró? Ez egy... Hány százalék RS-sel mentette azt a kört? Sok. Hát de mert ez egy szavazat. Nem kanyarodik. A kurva anyádat csinál. Ott kell. Nincsen űrtempója, csak nem lehet vele kezdeni semmit. Mert Milyen mer, bazd meg, milyen mer? ebbe a körben nem hoztam rajta semmit. Hát, hogy Mennyit hoztam? Mondjad, milyen kört mentél? tudja a faszomat. Én vagyok a... De a napot van. LRS-ön mennyi? 20. Hát ez egy. Ilyen rendőrautókról, az mi a kurva anyádat csinál? Kipipelem. Ja nem, mert 3-szor gyorsabb a motorja. Rendben, nem nagyon halad előre. Neki most került fel a med. De még nem mentem. Hm? De a kurva anyádért Ő majd csak most fog alkotni. nem is tudom. Főleg úgy, hogy látom. Azt most vagy 4 tizedet fogsz rajtam hozni. Azt nem bánom. Ebben a játékban nincs. Ezek tudja, hogy 800-as a játék.
Hát te nem ezt. A kurva Isten basszanak, hogy eldobta. Mi az? Hát én meg elütlek. Menj már arrébb. Lerohadt a kocsiam. Hogy összeúrva már. De kurvára szar ez az autó, bazd meg, hát... Ez a befordul, nem fordul mi, amikor meg átvágod jobbra, akkor meg befordul. Jaci, ekkora szar. Igen. Azért, hogy az összevétét tudok tudni, nem tudni. Ezek a Baby Driver volt. Azt is jobban kérdezem. Hogy már az utat volt. Arra menjünk. De a kurva anyát, hogy föllöttek a tetejére a falunak. Mi a faszom történik? Repkednek a zombik. Jaci. Körre más ez a geci szar. Már nem jó a hárgumi? Nem, az autó nem jó, bazd meg, hát. Én ott áll. Az meg minden körön máshol kell fékezni, máshogy kell gázt adni, hát hagyjuk már. A kurva anyám. Car behind started to drop back. There's a gap beginning to form. Let's make the most of it. De azért tudod, hogy Persze, geci. Fordulj már, bazd meg, hát geci. Amennyire nem szeretem a Minerált a 21-be, annyira szeretem itt. Hol a Esküszöm neked. faszomba kell is. Á, geci. Nyilván ne álljál meg a kurva anyádat, azt. Hát geci. Mindig más. Nyilván, bazd meg. Faszom ki van, geci. Jó van, akkor a kurva anyádat. Geci. Nyilván, bazd meg, megint ne... bazd meg. Ez az autó, bazd meg, most meg... Hát, geci. Előző, ugyanaz fékezek, ahol előző körbe, most meg hamar fordul be. Hány százalékosak a gumiai? Én akkor a kurva anyádat.
Rendben veled, Mizu? Látom, elindultál felfelé. Elég. Van, még Alonso meg lesz utána, már nem. És ez hányadik hely? 6? 7. Ja, ott van Verstappen Sainzon. Nem, de látod. Ők nem. Igen. Nem. Nem csak nálam DLC. Én csapaton belül megvered, nincs miről beszélni. Itt foghassam. Egyébként át akarsz jönni Red Bullba? Hát ha megengeditek, akkor igen, de amúgy nem. Ennyien. Mit mondasz, Padli? Ennyien, hát nem, Jó. lassan. Csak hát akkor meg lesznek olyan pályák, ahol meg 2-3 max. De hát ennyien. Miért? Melyik pálya? Zandvoort benne van? Beleraktátok, akkor igen, én biztos nem. Ja, az egyik kívok, a másik kívok. Én biztos követek. Na, akkor ott hagyjuk inkább 2-3. Tehát így jobb szerintem, hogy Red Bull van. Én azt mondom, hogy menjen Red Bullba azért, mert Én is. most egy-két pályán tegyük fel, nem tudjuk elkapni, de sok másikon meg annál inkább. Most az egy-két pályát túléljük. Ez olyan, mint amikor nekem például nincs esélyem ellened. Hát most üljek jobb autóba arra két versenyre? Valakinek ez jobban megy, valakinek kevésbé, ez van. Nem lehetünk minden futamon ilyen közel egymáshoz, mint mi egész futamon most. Azért vagyunk közel, mert tudok védekezni. Melyik hagytalak volna szerinted? Az meg hát 4 másodpercet hozták 3 kör alatt, hogy mennyi, hagyjuk már. Mert ott te mentél mindenfelé, csak az íven nem. Szerinted most hogy megyek? Hát Hát most azért stabilabban. stabilabban, hát kurvára feltartalak. Hát megvan Nandi. Annyira feltartasz, hogy nem tudok előzni. Na, mondja 3 10-re a DRS zóna előtt, bazd meg. Ezt a Rivalta kiállítámban 5 tized lesz, vagy 6? Okay, that's us with A 5 halálod. laps of fuel remaining. 5 laps of fuel left. Itt is Verstappen megölhet. Nálam Ghostba voltál, azért mentem tovább. De geci, mi ez a játék? Nálam begóztoltál, geci. Hát bocs, de nálam ghostoltál. Eleve miért van ghost? Az a vicc, hogy én kikapcsoltam. Geci? Remélem történt az. Persze. Mi a faszom az a játék? Hát geci. És akkor erre rájön a szokásos tolólap, hozzám értőbb forgok ki. Persze. Hát de nem vágom ezt a játékot, bazd meg. Komolyan azt el kell küldni a Codemastersnek. Ez a játékot ott. De szinkes szar. Ott van az a gomb, hogy Ghost off, az bazd meg. Úgy is van Ghost, hát. Göcsi. Okay, be aware, the grip levels are going to start falling away soon. Ezt a szar. De mi a mi a fasz történik van egy sorban? Ez ugye beragad. Kész, ráléptem a kocsit. Jézus, hozzá. Bár amúgy ott csatáztunk volna. Persze. Mint spanyolban. Amúgy ott is kurva jól csatáztunk. Jó, csak ott elismerem, ott hibáztam. Itt nem. Itt biztos, hogy nem fogom elismerni, mert én nem csináltam semmit.
Egy dolgot áruljál már el nekem. Ha látod, hogy Ghostba vagyok nálad, miért jössz belém attól függetlenül? Úgyis Ghost, akkor megyek ott. Az meg, ha Ghost Brando vagy, megint akkor az elszállt. azért van. Meg amúgy csak úgy mondom, nálam az volt, hogy lejöttél a rázóról, megcsúsztál és onnan meg esélyt volt, amúgy is elkerülne. Hiába voltál Ghostba, hát Nálam az volt, hogy rátereltél a fűre, onnan próbáltam visszajönni. aztán én mentem jobb oldalt szinte, de mindegy. Na majd visszanézzük. Right, we've got enough fuel for 3 more laps. Jó, legalább Stroll papa örülhet, hogy a fia visszakerül az Astonba. Ja. Mondjuk nem örül szerintem. Csekkot meg kihajítjuk. Meg gondolom nem Maxot akarjátok kitegni. Tényleg szarunk itt tesznek ki. Brandon, kit akarsz csapattársadnak, Csekkot vagy Maxot? Max. Na, szegény Csekko! Jaj, de szegény. Nézd meg, megint dobogót hoz, azt kirúgják. Van Lucky köcsög az is. A játék rendesen fájdalmas. Amikor Verstappennek már lassan 97-es ratingja van, és így is mindig elverik. Hát semmi értelme a ratingnek. Hát Nem egyébként a rating, az csak a karriermódban működik. karrier és My Teambe is kap. Mindig elveri Perez. Pedig majdnem 10 level különbség van köztük. Hát de... mi az? Milyen ratingje van Pereznek? Szerintem azt hiszem valami 87 vagy 86, nem tudom. Na hát a karrieres boostokkal, ezzel a personal upgrade-ekkel, ezzel kap Csekor plusz 10-est, és akkor már ő is ilyen 97-es. Jézus, fasz, Nem ez tudom, a mennyi, játék. nem tudom, max meg 100-as, tehát nem tudom mennyire nézted, mondjuk nem sokat karrierezel, de a personal upgrade-ekkel általában ilyen 10-15-öket szoktak boostolni a pilótákon. Vágom, hát My Team-eztem azért még régebben. Tehát így gyakorlatilag nincs köztük 10 ratingnyi különbség vagy 8, hanem csak max 3. Jó, hát de akkor is azért Verstappennek jó lenne, lehet- hogyha mondjuk le lehetne limitálni, hogy egy adott versenyző csak egy adott számig tud boostot kapni, mert az meg ez fájdalmas, hogy Perez fel lehet húzni egy Schumacher szintre. Hát alapból plusz 15 a max a 4 ratingben, és akkor az ugye az overall-ba is plusz 15-öt jelent. Csak ugye Verstappen nem tud mindenhol plusz 15-öt kapni, nem örül, ha 5-öt vagy 6-ot, és akkor így ugye a ratingja is csak 100. Okay, mate, this is De hát mondom, tehát ez a GP módra meg ezekre, ennek nincs hatása. Tehát például ott van Tsunoda, valakinek karrierben űrhajó, valakinek karrierben életképtelen, GP módban equal autókkal meg top 4 mindig. Az egyetlen dolog, ami minden karriermódban így van, az, hogy Sargent egy geci nagy rakéta. Hát Sargent tényleg, hát okay. We've only got 1 lap of fuel Sargent remaining. rommá veri Albon. Kábod, a mezőnyt hallod? A mezőnyt is osztja, de hát hogy Albont mindig szarrá veri. Hát amikor Ferrari kópunkban úgy van, hogy Albon 11, vagy mi? Sargent 11 pont, Albon 0. Nem, azt hiszem 12-2, de ja. Sargent rommá veri Albont. Ez a minden futamon Q3-as a gyerek geci. Ha meg nem, akkor Q2-ben a legelső. Bár itt hát érted, kieső közül. Ja, 15. Albon meg kiesik Q1-ben. Láttalak, buzi vagy. Ég a kocsi! Brandon, merre jár? Alonso meg lesz?
Nincs meg Alonso. Elkapta volna, sőt meg is előzte már, csak aztán megint eldobta. Hát de nincs meg attól még. Ja. Meg volt, aztán mégse. 900 lehet kaptam. Alonso verhetett. The unbeatable Fernando. Sajnálom. Na majd Persze. legközelebb rundán. Qatar Red Bullban. Airways, Grand Premio del Made in Italia dell'Emilia Romagna. Emilia Romagna. Driver of the Day, bazzeg! Harmadikról lett 8. Hát de a csáva átment a félmezőnyön. Azt vágom, de akkor is. Kurva nagy. Tesó, én voltam a Driver of the Day, amikor Zandvoortban 75-öseit leköröztem mindenkit. Persze, mert ott meg a Pure Pace. Nálam is van, hogy Brandon, tehát mondjuk Bakuban elsőről első vagyok, nem találkozok senkivel, de mivel 8 tizeddel gyorsabb voltam, ezért akkor szia. De én is kipörgök, bazd meg. Hát mit nő van? Hát mondjuk Audi. Amúgy az Audi is, mert ő is Audival van. Egyébként milyen szar érzés lehet már úgy megnyerni egy bajnoki címet, hogy nem nyered meg azt a futamot? Tudsz örülni a bajnoki címnek? Persze, de hát most na, olyan ura. Hát kérdezd meg Hamiltont, amikor De meg Rosberget. ez a hányadik helyen lettél bajnok? 5., 8., 10. 12. Jó, hát Vettel ott örült, hogy egyáltalán életben maradt a rajt után. Nem fér be. Úristen, ott ahogy parkolnak a mentőautók, egyik sincsen benne a parkolóba. Az összes a vonalon áll. Vagy kilóg belőle. Hát na. A részlet tudva volt. A túlra. De Imolában amúgy az után már javultak a helyzetek? Hát gondolom. Ma nincs víz alatt. Á, most már elpárolgott. Csak akkor volt víz alatt. Hallod? A mi balesetünk az úgy nem történt meg. Ennyi. Ilyettem már. Még incidensben sincs semmi. Mi volt történni? Fasza. Ajándék Gondolom az, Ghost miatt. ajándék az Gondolom Ghost élet. miatt, mert a játék úgy érzek, hogy magadtól szálltál el. Hogy bemutatnám a Codemastersnek, hogy egyedül szálltam el. Huss! Jaj. Nagyon kemény. Na jó van. Hát akkor ez a futam ennyi. Majd legközelebb folytatjuk. Immár K. Brandon a Red Bull kötelékébe igazol át az Aston Martinból. Lance Stroll visszakapja a helyét. Kíváncsiak várjuk, hogy majd mi lesz legközelebb.